Kis kézfogót bent középen, ott egy lövés, hatalmas védés. És most ellenfélként a Haladás csapatának tagjaként tér vissza ide a Nádorvárosi sporttelepre. Tökéletes ütemben érkezett Guzmics Rihárd kap és a tapsot. Falcev pedig nem tudta ezt a labdát megjátszani. Közben Michael, két bicikli. Kenes helyez, jó, és kézzel ér vele, ez... Hát minden esetre Szilasi játékvezető ténykedése és egy része a mérkőzésnek, nem ítélem. Oros előnyszabály van, mutatja a játékvezető, Oros pedig oda nyúlt. Viskovics megindul előre, még mindig ő. Rajos Gábor vette el tőlem. Michael, most kéne egy jó indítás, meg is van Tóth Péternek, középen ott van Oros, Tóth Péter! Be középre a labdát, Tóth Péter a földön, nincs szabadrugás, Michael indul meg befele, Michael még mindig, Haladás szabadrugás jöhet. Lehet menni előre, 3-2 ellen, Skriba húzza meg, Skriba még mindig, Skriba, nem értették meg egymást Michaellel, dehogy nem, Michael még mindig! István az U17-es válogatottban is helyet kapott már, egy lövés messze. Kuttor ott a letett labda, itt a gólhelyzet a szombathelyieknél, pedig nagyon szépen kapta a labdát, 16 méterre. Michael. Ellökték. Visszatett labda, és ott van a Szombat. Még talán ez a szombathelyi támadás belefér. Stevanovics jön ki a kapuból, fölöslegesen, és 3-3! Egyenlít a Szombathely! Horváth most jobbal, lepattan az élő falról a labda, Michael hozhatja föl, Kár ezúttal nincs lesen, 1-1 vezetik Faszá Gézára a labdát, Viktor Kár mellé élni Horváthnak a labdát, azonban most már a szombathelyi akció indulhat a bal oldalon. Michael, Iszlai. Ügyes játékosról van szó, Michael, még mindig ő Arany Tamás előtt, Kocsárdi bukta, megpattant egy zalaegerszegi térden a labda, és így bedobás lett csupán. Ez nem les, és megint lenget a játékvezető. Írhás, nagyon jó, ez lehet indulni. Michael, nagyon jó labda. Siba Máté a 16-oson belül, középen Kár, egyből jön be a labda, és Vilaszák megszerezte. Michael, ismét mehet a szombathelyi támadás. Michael nagyon szépen, Skriba elválik az emberétől. Skriba Máté a 16-oson belül. Skriba lő, passzol, és ott nincs szombathelyi. Serginho. Bola tentativa pro Jean. Saiu jogando errado o time do CSA. Melhor pro Maicon, melhor pro Ipanema. Se livra da marcação do primeiro. Vem pelo meio, Edson Baiano. Toca a bola no setor esquerdo pro Johnny. Aparece o Maicon. Dá uma pedalada, bota a bola no chão e vai embora. Tocou do lado pro Everlan. Vai envolvendo o time azulino, o Ipanema. Maicon. Se livrou, botou na frente. Everlan. Maicon. Júnior. Devolveu pro Maicon. Vai embora o time de Santana. Sai bem da marcação, botou na frente, olha o cruzamento torto, a bola vai direto, vai cruzar, bola tocada. Maicon, vai no mano a mano, vai chegando com perigo o time do Ipanema, saiu da marcação, bateu, olha o Ipanema, pra bola o Bimba, rolou do lado pro Júnior, vai chegando com perigo dentro da grande área, bola tocada, Everlan vai bater pro gol! Aztán ismét nála a labda. Michael veszi el tőle. Skriba. Szép csel. És jó labda. Mondom ő, hogy jól játszik Skriba. Michael be középre! Lencel. És az Michael lesz. Így van. Michael is jól játszik. Michael. Tarci kimozdult a kapujából. Ha ezt Michael észreveszi, lehet megpróbálja. Burkus, most a Lombard játékosai. Vencel eladja, Michael visszaszerzi, Skribát felrúgják, mehet tovább a játék.
Michael. Haladás, szabadrugás. Nem tud gólra éjesen. Farkas. Michael. Michael még mindig. Nem esik el, és ezt most jól tette. Michael. Farkas. Michael. Szabad előtte a terület. Michael 3-3 ellen. Michael még mindig. Michael! Nagy löket volt ez is. Andorka és Michael. Michael még mindig. Michael viheti előnyszabály. Michael. Michael még mindig. Kalász. Kovács. Michael. Michael beemeli. De középre Balassa fejeli ki. Michael. Michael szép csellel megy el. Michael még mindig. Michael jó van, 3 embert is becsapott. Michael. Já reiniciar a partida. Bola com Gesiel. Toca no meio. Bimba com a bola. Deixa ali com o Michael. Parte para cima da zaga do CRB. Bate de fora da área. Tirando o próximo dele também. Edson Baiano partiu. Michael chuta de primeira. Gol! Ipanema! Michael, camisa número 11, está se formando uma goleada. Bimba está na posição de impedimento, sai agora do impedimento, fica com o Michael, faz a finta, vai para cima da zaga do Clube de Regatas Brasil. É marcada a falta de Milson de Lima. Az angol 19-es. Michael a bal oldalon. Michael visszacselez. Jobb lábán a labda. Zagna támadja, és Csontos próbálja megjátszani a labdát. Michael egyet taszít Zagna, de ez nem zavarja Michaelt. Tovább viszi, és egy szabadrugás. Michael. Michael ellen Zagna szabálytalan. Végközépnek pedig megjön ott a túloldalon. Esquisito. Aí o Mike. Cheio de caqueado, Mike. Fez gol contra pra cima do Tony. Aí o Mike. Prende bola, Mike puxou para o meio. Será que tenta de longe? Demorou demais. Recebeu na frente. É falta já cobrada. O Mike para cima do Daniel. Pedalou, Mike. Para cima do Maisena. Insiste, cruzamento. Viu ali o zagueiro Thiago para fazer o corte. Ainda a bola tocada na entrada da pequena área. Batida. Jefferson para a defesa. O Mike chegou com perigo. Essa reposição de bola. Edson Baiano. Vai buscar jogo o Mike. Passa a perna sobre a bola. Passou pelo Marcos. Pode bater. Tocou na entrada da área. Peru. Botou para o Gustavo no canto direito. Aperta o time do Ipanema. Bola cruzada na entrada da pequena área. Toque de cabeça. Está. A equipe do Ipanema correu. Gol! É do Ipanema. Mike, camisa 10. Larga na frente o time de Santana. Aí no detalhe. De perna direita, colocou com jeito, com estilo e correu.